Na szóval, sziasztok, én Üveg79 vagyok, és ebben a videóban popcorn evés tutoriál, így. Szükséges hozzá popcorn, egy tálba, így a popcorn, és egy emberi száj. Meg egy előző, stb. Megfogod a popcornt a kezedbe, szádba veszed, ráfogod 1, 2, 3, 4, 5, 6, hát ez lenyeled. Ott egy kisebb, 1, 2, 3, 4, 5, mondjuk erre 5 is elég volt. Játszunk trükkel. Ez van mellé. Ez is mellé. Szedem fel popcornokat a földről. Nem mellé. Ez is mellé. Na, szóval mindegy. Meg lehet így csinálni. Köbbe is. Ahogy van, az egész. Megfogod. Jó. Jó, finom. Akkor trükközünk egy kicsit. Mellé, meg nem hiszem el. Ez is. Na, mindegy. Ezt az egyet megnézzük. Mind a kettő mellé esett. Ott van. Na, mindegy. Megesszük. Ezt is. Van ilyen menő laptop ütőkombóm. Én most már ezzel videózok. Ezt is oda rakom a képhez. A gameplay channel-emnél, hogy videózok. Köszönöm, hogy megnéztetek, ez a videó, ez ennyi is lett volna. Többet mondtam el, mint amit akartam. Többet, ha csinálni, mindegy. Na, hát köszönöm, hogy megnéztetek. Sziasztok!